Sziasztok! Ismét egy lítium-vasfoszfát akku bemutató, illetve teszt. Most ezt a 12 voltos nagyágyút fogjuk megnézni, ugyanis ez egy 12 voltos, de 314 amperórás lítium-vasfoszfát akku. Hát elmondhatom, mivel egy ugyanilyen kapacitású, de más márkájú akut használunk már egy ideje a lakókocsiban, hogy ez már gyakorlatilag egy lakójárműben szinte mindenre elég. Mi airfryert, meg villanyrezsót is használunk, és ezekhez is egy ekkora kapacitás már bőven elég, főleg a 300 amperes BMS-sel, ami azt jelenti, hogy közel 4 kW-os teljesítményt tud egyszerre leadni. És ráadásul ez az akku azért is érdekes, mert a gyártó leírás alapján ez több szempontból is kiemelkedik a mezőnyből, ők ezt állítják. Az egyik ilyen például, hogy itt a doboz belsejében egy olyan erős alumínium keret van, az fogja össze a cellákat, ami az akku fizikai tulajdonságait és ezáltal az élettartamát javítja, meg azt is mondja a gyártó, hogy ebbe már az EVE MB31-es legújabb cellái vannak, amelyek nemhogy tudják simán a 314 amperórát, hanem azt bőven túl is teljesítik, ezt mondja a gyártó. Hát ebben a videóban, amellett, hogy kapacitás és teljesítménytesztet is fogunk csinálni, bele is nézzünk a belsejébe, és meg fogom nektek mutatni, hogy amit a gyártó mond, az tényleg úgy van-e. Én is kíváncsi vagyok rá, úgyhogy a videóban ezt az akut részletesen meg fogom tudni nektek mutatni, és a végére kiderül, hogy mit tud és milyen minőségű. Tartsatok velem ma is! Mielőtt azonban rátérünk erre a konkrét példányra, két dolgot mindenképpen el akarok mondani. Az egyik, hogy ebbe a videóban nem akarok már külön belemenni abba, mert erről készítettem már videót, itt meg tudod nézni ezen a linken, hogy gyakorlatilag milyen előnyei vannak a lítium-vasfoszfát akuknak a hagyományos ólomsavashoz képest. Hát gyakorlatilag mindenben jobb, tehát az élettartam, a kapacitás, a teljesítmény, a súly, a méret, minden szempontból gyakorlatilag sokkal jobb, mint a hagyományos ólom munkaalkuk. Az árukról pedig annyit tudok mondani, hogy az elmúlt 2 évben hát gyakorlatilag közel felére csökkent a lítium-vasfoszfát akuk ára, úgyhogy most már igazából tényleg egyáltalán semmilyen szempont nincs, ami miatt érdemes lenne például lakójárműben vagy napelemrendszerhez ólomakkumulátorokat használni. Ahogy mondtam, itt van erről egy részletes videó, ahol ezeket a különbségeket kifejtettem. A másik, amit meg el akarok mondani, hogy meglátjuk, hogy mit tud ez az akku. Minden esetre itt már az elején, hogy meg tudjátok nézni az összes technikai adatát, meg az árát is. Hozzáteszem, hogy nagyon jó árban van, mert ilyen 600 euró körül van. Ez a méret, ez 2 évvel ezelőtt még 1000 euró volt. Na, szóval berakom a linkjét a videó leírásába, ott minden részletet meg lehet nézni, és egyébként a Litink is németországi raktárat tart fent, és onnan áfa és vámmentesen küldik a cuccaikat. És gyakorlatilag ez az a teljesítmény és méret, illetve kapacitás és fizikai méret, ami szerintem a lakójárművekben a legideálisabb, mert ez a kapacitását tekintve már bőven elég nagy ahhoz, hogy tényleg szinte bármilyen elektromos fogyasztót lehessen róla működtetni, egy kávéfőző vagy ilyesmi meg se kottyan neki, és eközben ez is egy mini méret, itt valahol rá is van írva, a nevébe benne van, itt van, hogy mini. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag ez a hagyományos 200 amperórás kapacitású lítium-vasfoszfát akukhoz képest, azzal együtt, hogy ez 314 amperórás, ez fizikai méretét tekintve kisebb. Ez az a méret, ami a lakóautókba például az anyósülés alá a munkaakkumulátor helyre befér. Tehát ez direkt akkora ez a méret. Nézd meg, itt van a legnagyobb szélessége, az 39 centi, vagy hát mi ez a hosszúsága. A szélessége az 20,2 centi, és a magassága pedig, 26,9 vagy 27 centi, vagy valami ilyesmi. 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 26,9
És 28 kiló, az mondjuk elég súlyos, de hát ez mutatja, hogy ez a kis doboz, ez tökéletesen tele van, majd megmutatom, leveszem a tetejét, látni fogjátok, hogy ez teljesen tele van, itt nincsenek szabadon hagyott üres részek vagy ilyesmi, itt kihasználták a méretet, amennyire csak lehet. És itt gyorsan megmutatom csak, hogy a feliratokat ennek kapcsán végig tudunk menni, hogy miket ígér, milyen tulajdonságokat ígér a gyártó. Ugye ez egy 19,8 voltos, hát ez a szokásos lítium-vasfoszfát feszültsége, itt van a pontos típusa, 314 Ah minimum, és ez 4,19 kWh, amennyit ugye ez az akku tartalmaz, 14,6 volttal kell tölteni, mint az összes lítium-vasfoszfátot, egy 300 amperes BMS van benne, ami azt jelenti, hogy 3840 wattos teljesítményt tud leadni, hát az tényleg nem tudom, mire nem elég. Ahogy mondtam, ugye mini, ez azért mini, mert hogy ez egy ekkora kis dobozba van belesűrítve ez a 4 darab 3,5 voltos MB31-es cella. Self-heating tulajdonsága van, azt most nem fogjuk tudni kipróbálni, mert az plusz 5 fok alatt működik, de volt már nálam egy másik, egy 140 amperórás lithium akku, annak a tesztjében azt itt meg tudod nézni, akkor még tél volt, annak a tesztjében ezt a funkciót is kipróbáltam, és tök jól működött. Ez azt jelenti, hogy amikor töltést kap az akku, legalább 10 amperes töltőáramot kap, és 5 fok alatt van a hőmérséklet, akkor először szépen fölmelegíti magát plusz 10 fokra, és utána kezdi el tölteni magát, mert ugye a lítium-vasfoszfát akkuknak az is egy tulajdonsága, hogy hát nem szeretik a 0 fok alatt a töltést felvenni, és a BMS-ük nem is szokta hagyni, és hogyha viszont télen is mondjuk a síeléshez is akarod használni a lakóautót, akkor ezt tudod használni, mert ez először szépen felmelegíti magát, és utána szépen fel fogja venni a töltést, akár -10 fokban is. És van itt egy ilyen low temperature cutoff protection, tehát a BMS egy automatikusan beállított hőmérséklet alatt -20 fok, azt hiszem, vagy nem tudom mennyi, de valami mínusz, az alatt nem engedi meríteni sem, hogy tönkre menjen az akku, és természetesen már ez is Bluetooth-os, 5.0-át tud, és az Apple Store-ban, illetve a Google Play áruházban is letölthető telefonos applikációval lehet kezelni távolról, meg mindenféle töltöttséget, meg egyebeket leolvasni, ezt majd mutatni fogom az applikációt. És aztán meg még itt az oldalán van néhány dolog, azt mondja, hogy alloy frame, tehát alumínium keret, ezt majd megnézzük. A többiről már volt szó. Ja, és hát 10 év garancia, azt mondja a gyártó. Egyébként ennek az akkunak is azt ígéri a Litink, hogy 8000 ciklusnál még legalább 70%-a meg lesz a kapacitásának, ezt szokták ígérni az ilyen lítium-vasfoszfát akkukra. Most azért gondolj bele, hogy a 8000 ciklus, hogyha minden nap teljesen lemerítenéd és teljesen feltöltenéd, amit nem teszel meg, mert amikor egy lakójárműben használod, akkor ugye a teljes kapacitását nem fogod nullára kihasználni, tehát az nem fog egy teljes ciklusnak számítani. Ugye a teljes ciklus az egy teljes lemerítésnyi, és utána teljes feltöltésnyi árammennyiség, forgalom. Na, de ha még azt meg is tennéd, hogy minden egyes nap teljesen lemeríted és teljesen feltöltöd, a 8000 ciklus az akkor is, hogy van, ilyen 20-valahány év, hogyha minden egyes nap teljesen feltöltöd meg lemeríted. Tehát, na, az élettartamáról ennyit, és azért a 70%-os kapacitás az még bőven jó egy ilyen nagynál, szóval ezeknek az élettartamát nem véletlenül merik ráírni a 10 év garanciát. Na, teljesen feltöltöttem, úgyhogy nézzünk egy belső ellenállás mérést. Azért a belső ellenállás, erről a belső ellenállás mérő kütyűről, meg hogy egyáltalán a belső ellenállás milyen módon árulkodik az akkunak a minőségéről és az állapotáról, arról is van egy külön videóm, azt itt meg tudod nézni.
Most ebbe sem megyek bele részletesen, de azt viszont megnézzük, hogy konkrétan ebből a szempontból ez az akku mit tud. Ez a teljesen feltöltött állapotban az érték. Hát ez az 1,97-98 millió, ez nagyon-nagyon jó értéknek számít. Egyrészt azt mutatja, hogy a cellák teljesen kifogástalan állapotban vannak, illetve hogy nagyon jó minőségűek, és az akkunak a belsejében lévő kábelezés, a különböző a cellákat összekötő hidak és minden a megfelelő anyagminőségű és megfelelő keresztmetszetű anyagból van, illetve az összeszerelés is megfelelő, az érintkezések is mindenhol tökéletesek, és ezek után pedig jöjjön a kapacitásteszt, amelyben megmérjük, hogy ténylegesen tudja-e ezt a 314 amperórát, ami rá van írva. Ehhez ugyanazt a setupot használtam, amit mostanában már nagyon sok akkunak a tesztelésénél is. Ez egy 3000 wattos színuszos inverterből áll, az akku és az inverter közé egy olyan mérőműszert tettem, amely pontosan az akkuból kijövő értékeket méri, és így az inverter saját fogyasztása nem zavar bele, tehát tényleg azt fogjuk látni, amit az akkuból kivettünk, fogyasztóként pedig egy olajradiátort használtam, a nagyobbik 900 wattos fokozaton, és gyakorlatilag ezt a fogyasztást elindítva közel 4,5 órán keresztül folyamatosan merítettem az akut, és így gyakorlatilag elértük a 314 amperórát, ami igazából meglepő volt, hogy általában az szokott lenni a tapasztalat, hogy az akuk úgy nagyjából tudni szokták azt, ami rá van írva, de azért annál nagyon sokkal többet nem volt, már olyan akku nálam, lítium-vasfoszfát akku, ami egy ilyen 3-4 amperórával többet tudott, mint ami rá van írva. A többség azonban inkább csak azt szokta kiszenvedni magából, amit ráírtak. Olyan is volt már, amelyik 1-2 amperórával kevesebbet tudott csak, és az is jellemző szokott lenni, hogy a végén az utolsó amperórákat azt már egy csökkentett teljesítménykivétellel lehet általában csak kipréselni az akukból, mert addigra annyira leszokott esni a feszültség, hogy azt már a BMS egy ilyen nagy terheléssel nem szokta hagyni, hanem olyankor egy ilyen 70 wattos ventilátort szoktam még a végén rátenni, és akkor még azzal valamennyit ki lehet imádkozni az akukból. Ennél viszont semmi ilyesmire nem volt szükség, ahogy a felvételeken is láthatod, a 900 wattos fogyasztással úgy robogott bele a 314 amperórába, hogy még mindig 12 volt fölött volt a feszültség. Nagyon durva, én ilyet még nem láttam, úgyhogy én azt mondom, hogy tényleg nem kamu, amit a Litink mond, hogy ezek az EVE MB31-es cellák átlagon felüli teljesítményűek. Ez, amit itt a kapacitásteszten láthattunk, hogy ezzel a 900 watttal 12 voltos feszültség fölött tudta elérni a 314 amperórát. Ez a számomra azt mutatja, hogy még ebben legalább 10-20 amperóra tartalék van a ráírt 314 amperórá felett. Én ilyet még eddig semmilyen más akkunál nem tapasztaltam, hogy ennyivel túl teljesítse a ráírt értéket. Én a 314 amperóra után nem kínoztam tovább, látszik, hogy még nagyon bőven bírta volna, és egyébként ezek az akuk bírják is a teljes lemerítést, de igazából nem szeretik, ezért én nem erőltettem tovább. Azt viszont megnéztem a neten, hogy sok helyen, független tesztelőknél is ilyen 330-335 amperóra körül volt a vége, ameddig bírta az akku, és ez beigazolta azt, amit én magam is gondoltam, hogy tényleg egy 15-20 amperórával több van benne, mint amennyit a gyártó ígér. Ez nagyon dicséretes, és mondom, eddig ez a legjobb ilyen szempontból ez az akku, ami nálam járt, pedig legalább, hát az biztos, hogy bőven 10-nél több lítium-vasfoszfát akku volt nálam már az elmúlt 2 évben. A lemerítés után pedig egy 40 amperes töltővel töltöttem fel,
és a töltés végén a saját applikációjában azt mutatta, hogy az akkuban lévő teljes kapacitás az 330 amperóra, ez is alátámasztja azt, amit az előbb mondtam, meg amit más független tesztelők is mértek ennél az akkunál, illetve ezeknél az MB31-es celláknál. És ha már említettem a telefonos applikációt, akkor meg is mutatom, a vonalkód vagy QR kóddal lehet telepíteni, és akkor megjelennek itt egyből az akkuk, amelyek a közelben vannak. Van nálam egy 140 amperórás lithium akku is, és itt van ez a mostani tesztalanyunk. Ilyenkor magától, ha be van kapcsolva a Bluetooth a telefonon, akkor megkeresi őket, és akkor itt a dashboardra kattintva pedig be tudunk lépni, és itt az alkalmazás által jelen pillanatban elérhető akkuk közül tudunk választani, a 140 amperórás. Itt van a 314 amperórás pedig itt. Úgy látszik, hogy egy kicsit hamarabb levettem tegnap a töltőről, és így most ez 99%-ot mutat, de azt is láthatod, hogy 331,3 amperórát mutat az elméleti 314-ből. Hát erről beszéltem, hogy a saját mérése alapján is bőven túl teljesíti az elméleti kapacitásértéket, és akkor ezen kívül itt az alkalmazásban még látható a pillanatnyi feszültség, az, hogy ugye kimenő és bejövő áram nincs, tehát se töltőn nincs, ugye se fogyasztás nincs belőle, itt van a jelenleg elérhető kapacitás, és akkor itt még többféle információt is ki lehet nyerni. Olyan szempontból nagyon jó ez az alkalmazás, hogy például a WattCycle alkalmazáshoz képest jóval több információ elérhető belőle az akkuval kapcsolatban. Ugye itt látható az aktuális hőmérséklete is, és azon kívül külön cellánkénti információ is kinyerhető belőle. Itt vannak a cellák, és mutatja külön a cellánkénti feszültséget, 3,435, 3,442, 3,440, 3,440. Ez a három, ezek nagyon közel vannak egymáshoz, ez egy nagyon picit kevesebb, de hát igazából még most egy teljes feltöltésen vagyunk túl, majd hogyha több teljes feltöltés lesz, akkor majd tud szépen balanszolni, és akkor ezek tökéletesen be fognak tudni állni egymáshoz képest. És és hát körülbelül ennyi, amit... meg hát természetesen itt konkrétan az alkalmazásból is be lehet kapcsolni, illetve le lehet tiltani a töltést és a merítést. És a kapacitásteszt után egy teljesítménytesztet is akarok csinálni, hiszen ugye a 300 amperes BMS azt ígéri nekünk, hogy közel 4 kW teljesítményt tudunk egyszerre kivenni az akkuból. Hát ezt nem fogom tudni teljes mértékben bemutatni, ugyanis egy 3000 wattos inverterem van, ugye, amit a kapacitástesztnél is használtam, ezt most közvetlenül kötöttem rá az akku saruira, és két fogyasztót fogunk használni, a villanyradiátort, amit már korábban is használtunk, meg ezt a kis sárga hősugárzót. Benyomom ezt maximumra, itt látszik, hogy 1890 watt, most benyomom az olajradiátornak is a nagyobbik fokozatát, itt mutatja, hogy 2790 watt a fogyasztás, és hát is tökéletesen bírja. Ennél nagyobb fogyasztásra azért valljuk be, egy lakójárműben nagyon ritkán van szükség, hogy mondjuk két nagy elektromos fogyasztót egyszerre működtes. Nyilván az is igaz, hogy akkor, amikor ilyen nagy fogyasztása van az embernek a lakójárműben, nekünk is ugye mondtam, hogy
villanyrezsót, meg airfryert is használunk, akkor azért az utánpótlásról is gondoskodni kell, tehát nekünk egy nagy napelemtábla van a lakókocsin, vagy hogyha lakóautód van, akkor nyilván egy combos generátorral menet közben meg tudod táplálni, de az minden esetre biztos, hogy a 300 amperes BMS, meg ezek a cellek ezt a 3000 wattot ezt simán bírják. És eközben itt az alkalmazásban látható is, hogy 3216 wattot mutat az alkalmazás, miközben ugye 2800-at az inverter. Valószínűleg ugye nyilván ez az inverter saját fogyasztása is hozzájön. Itt 249 amper a kimenő. Na, hát azért az egy ilyen akutól nem akármi. Na és végül, ahogy ígértem, belenézzünk a belsejébe. Ehhez bejöttem. Itt bent az asztalon fogom csinálni. Összesen 10 darab ilyen fekete kis műanyag kupakkal lezárt lyukban lévő csavar tartja a fedelet. Ezeket úgy szedtem ki, az utolsót megmutatom, hogy egy ilyen pici facsavart így bele csavartam ennek a kis műanyag kupaknak a közepébe. Igazából sajnos ezt roncsolás nélkül nem lehet kivenni, és akkor így ki tudtam húzni. Hát most a roncsolás annyi, hogy a kis kupaknak a közepébe lett egy ilyen pici kis lyuk, amit a csavarral csináltam bele. És akkor ezek után viszont ezt a 10 csavart már könnyedén ki tudjuk venni, és gyakorlatilag ez tartja a tetejét. Ezt azonban senkinek nem ajánlom, hogy utánam csináljátok, ugyanis azért ezekben az akukban eléggé komoly áramerősségek vannak elrejtve, hogyha nem jó helyre nyúlsz, nem jó vezetékekhez érsz, vagy érintesz össze, akkor itt azért elég komoly dolgok is tudnak történni. Egy ilyen akuban lévő akár 300 amperrel hát már simán hegeszteni is lehet, úgyhogy ez nem gyerekjáték. Na. Itt van körben egy ilyen kis fehér tömítés, és ettől nyilván ez vízálló, tehát a fröccsenő víz ellen mindenképpen védve van. Na, és akkor itt ennyire, ezt majd ide visszateszem a helyére, amikor visszarakjuk a tetőt. Így ennyire fogom szétszedni, nem fogom kivenni a cellákat az egészből, mert ahhoz nem vagyok elég képzett, hogy ennyire szétszereljek egy ilyen akut. Az már mindenképpen így is látszik, hogy az összes csavar, ami az akku működéséhez szükséges áramot közvetítő vezetéket vagy kábelt rögzít, az mind az összes egy ilyen rugalmas tömítőanyaggal rögzítve van. Itt belül ezen az összekötő lemezen lévő hőmérsékletérzékelő is például, meg az összes csavar feje rögzítve van, tehát rázkódástól nem tudnak ezek a csavarok kilazulni, és így nem tudnak galibát okozni, ha esetleg elszabadulnának az akku belsejében. Ez jó, viszont az is látszik, hogy anélkül sajnos, mivel így itt rajta van a BMS az akunak a tetején, a celláknak a tetején, anélkül, hogy teljesen szétszedném az egészet, nem tudunk hozzáférni a cellákhoz, és így nem tudom nektek megmutatni a cellákat, illetve azoknak a vonalkódját, mert egyszerűen annyira nem vagyok hajlandó szétszedni ezt az akut, már csak azért sem, mert ugye itt van a 4 cella, majd mindjárt megmutatom, egy ilyen fémkeret fogja őket össze, és ilyen üvegszálas lapok is vannak a tetején, meg oldalt, meg alul is mindenhol körbeveszi. De ez az egész, ez bele van ragasztva ebbe a
házba, méghozzá nem csak alul, hanem szerintem oldalt is. Úgyhogy igazából ahhoz, hogy ki tudjam venni a cellákat a dobozból, ahhoz is roncsolni kellene az egészet, és egyszerűen azt nem vagyok hajlandó megtenni, hogy teljesen tönkre tegyem az akut, hogy úgy mondjam, ahhoz nem vagyok elég gazdag, hogy ezt megengedhessem magamnak. Azt itt meg tudom mutatni, itt a cellák mellett ott látható, itt van azért egy ilyen újnyi rés, ez a rövidebbik oldala az akunak, és ott bent van egy ilyen szivacs tömb, ami ő tartja, de egyébként itt az is látszik, hogy látod, itt van ez a leszorító, és az alatt pedig látszik, hogy egy ilyen fém, hol van, egy ilyen fémkeret, nem tudom, hogy mutassam, egy ilyen fémkeret az, ami körbeveszi az összes cellát. Meg innen ebből az irányból az is látszik, látod, hogy itt a cellák és a BMS, illetve a balanszer között van légrés, körülbelül egy újnyi, és annak az egésznek az alja egy ilyen rácsos hűtőborda. Itt ez a rész, ez az egész egy hűtőborda, és ott alatta meg még van légrés is, tehát hogy ez itt valójában jó eséllyel nem melegszik túl, mert meg van oldva a hűtése. Meg itt az is látszik, hogy ugye mind a pozitív, mind a negatív pólushoz dupla vezeték megy. Igazából itt nem tudom, az nincs ráírva, hogy ez milyen vezetőkeresztmetszetű. Ugye itt azért 300 amper is mehet az akuba. Az igaz, hogy ezek nagyon rövid távolságok, így érzésre megvan bennük a kellő keresztmetszet, meg hát a merítés során, akkor is, amikor ugye mutattam a 3000 watt körül a fogyasztást, akkor is az akunál nem érzékeltem melegedést, az inverternek a bekötő kábele az valamennyire melegedett, de így az akut megtapisztam, azon nem igazán éreztem melegedést. Meg még itt azt meg tudom mutatni, hogy ezek ugye így vannak a 4 cella így bent, és a celláknak a pólusait összekötő lemezek is úgy vannak ráhegesztve a celláknak a pólusaira. Ezek alumínium ilyen összekötő lemezek. Meg amit még meg tudok nektek mutatni, így a szétszerelés nélkül, az itt látható a BMS-nek a típus száma, ez a JBD SP04S060 verzió 1.2. Ez egy 300 amperes aktív balanszer, illetve BMS, hát nyilvánvalóan az, hiszen egy ilyen akuban van benne. Utána lehet nézni az adatainak, és ebből olyan verzió is létezik, többféle verzió van ebből a BMS-ből, azért tudja ezeket, amiket ugye itt az előbb már felsoroltam, mert ebből létezik ugye Bluetooth-os és self-heating képességű változat is, nyilván ebbe az van. Hát csak maga, hogyha ezt külön akarnád megvenni, csak maga ez a BMS egy $100, tehát ilyen 30 000 forint fölötti összeg, úgyhogy na. Tehát igazából ezzel együtt érdemes értékelni azt, hogy egy ilyen komplett akut 600 euró körüli áron tudnak adni, ingyen szállítással, ha még nem mondtam volna a linkjét, berakom a videó leírásába, ahol ezt is, meg még a Litinknek minden termékét meg tudjátok nézni, meg is lehet rendelni. Nekem ez már a második akku, ami nálam van, a 140 amperórás is itt van az asztal alatt. Arról is volt külön videó, ha még nem láttad, azt is ugyanígy megnéztük a belsejét is. Én azt tudom mondani, hogy ezek most már nálam volt, hát legalább 5 vagy 6, vagy nem tudom, de 5-nél több ilyen litium-vasfoszfát akkugyártótól termék, és azt mindenképpen el tudom mondani, hogy ez a legjobbak közé tartozik, tehát látszik rajta, hogy tényleg igényesen van összerakva, jó minőségű anyagokból van összerakva, tulajdonképpen ezek a cellák, amik ebbe vannak, ezek a legjobbak közé tartoznak, ami manapság kapható, és ahhoz képest meg árban nagyon is versenyképesek ezek a termékek. Úgyhogy én teljesen elégedett vagyok vele, ez most megy be második akuként a lakókocsiba. Régebben még nem gondoltam, hogy ennyi akkora lesz szükségünk, de mostanában, hogy elkezdtünk
villanyrezsót, meg airfryert is használni, meg ha minden jól megy, akkor nem kizárt, hogy egy kis mobil klíma is bekerülhet a jövőben, és ott már azért akkor eléggé kell az energia, úgyhogy így egy ugyanekkora teljesítményű wattcycle akku mellé ez is be fog kerülni még a lakókocsiba, és akkor ez így összesen már a közel 8 kWh azért az már nagyon sok mindenre elég lesz nekünk a lakókocsiba, meg még azt is tervezem, ebben még nem vagyok biztos, de már nézegetem a dolgokat, hogy lehet, hogy még egy napelemet, meg még egy töltésvezérlőt felrakok a lakókocsira, hogy az utánpótlás is meglegyen. Hogyha így lesz, akkor természetesen arról is lesz videó, és meg fogom nektek mutatni. Erről meg mára ennyit. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó számotokra. Én azt mondom, hogy ha ilyen akut kerestek, akkor ez ennyiből, amit én meg tudtam állapítani, nagyon jó minőségűnek tűnik, és az ára is nagyon kedvező. Ha hasznos volt ez a videó, akkor kérek egy lájkot, hogyha még nem vagy feliratkozva, akkor iratkozz fel, mert hasonló akkus napelemes tartalmak is jönnek a jövőben is bőven, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!